Hát, milyen belevaló kalóz lenne ebből a kis srácból. Bár inkább nem akarom elrontani a lelkét, maradjon csak énekes. Ha már az ilyen jó lelkűségnél vagyunk, akkor következzen egy nagyon tehetséges kislány, Urbán Stella, aki egy baptista egyházi éneket fog elénekelni. Ez az ének benne van a baptista gyülekezeti énekeskönyv, amit szoktak énekelni Isten tiszteleteken. A Mennybe fenn a trónusnál című dal fogja elénekelni, Budapestről, a Pannonhalmiból érkezett, és 14-es sorszámmal.